Tisztelettel köszöntök mindenkit, magam és a Gyékényesi Nótakör valamennyi tagja nevében. 1848 hősei hozaszeretetből, áldozatvállalásból, hősiességből évszázadokra adtak példát a követő generációknak. Szerény műsorunkkal emléküknek adózunk. Évek óta szeretnénk közösen ünnepelni a falu lakóival. Ez sajnos az idejében sem sikerült megvalósítani. Így az éter hullámain adózunk a helyi lakosokkal és a világ magyarságával határon innen is túl az 1848-49-es forradalmárok emlékének. Hiszen mi egy vérből valók vagyunk és összetartozunk. Isten Szép magyar ország!
Tatra magyar, híja haza! Itt az idő, most vagy soha. Rabok legyünk, vagy szabadok? Ez a kérdés, választhatok. A magyarok istenére esküszünk, hogy rabok tovább nem leszünk. Rabok voltunk mostanáig, kárhozottak ősapáink, kik szabadon éltek, haltak, szolga földbe nem nyughattak. A magyarok istenére esküszünk, hogy rabok tovább nem leszünk. Sehonnai bitang ember, ki most, ha kell, halni nem mer, kinek drágább rongy élete, mint a haza becsülete. A magyarok istenére esküszünk, hogy rabok tovább nem leszünk. Fényesebb a láncnál a kard, jobban ékesíti a kard, és mi mégis láncot hordunk, ide vele régi kardunk. A magyarok istenére esküszünk, hogy rabok tovább nem leszünk. A magyar név megint szép lesz, méltó régi nagy híréhez. Mit rákentek a századok, lemossuk a gyalázatot. A magyarok istenére esküszünk, hogy rabok tovább nem leszünk. Hol sírjaink domborulnak, unokáink leborulnak, és áldó imádság mellett mondják el szent neveinket. A magyarok istenére esküszünk, hogy rabok tovább nem leszünk. Fölhitézek a csatára, a szent szabadságon talára, édes hazánkért ősi vérünk, adjuk, uradjuk, nagy hátra még élünk. Föl-föl látjátok lobogómat, indulj utánam, robogóhat.
Uraim! Midőn a szószékre lépek, hogy önöket felhívjam. Mentsék meg a hazát! A párcnát irtózatos nagyszerűsége szorít falt káblámra. Uraim! A haza veszélyben van, és én ezennel egy nagyszerű határozatra hívom fel önöket. Mondják ki, hogy a nemzet el van határozva, koronájának, szabadságának, önállóságának védelmére a legnagyobb áldozatot is meghozni. Egyenesen és ünnepélyesen kérem tehát, adják meg a 200 000 katonát! Megadjuk! Megadjuk! Ezt akartam kérni, uraim. Önök felállottak, mint egyetlen férfiú, és én leborulok a nemzet nagysága előtt, és azt mondom, annyi erét a kivitelben, mint amennyi hazafiságot tapasztaltam a megajánlásban. S Magyarországot a poklok kapui sem dönthetik meg. Kossuth Lajos azt üzente, elfogyott a regimentje. Ha még egyszer azt üzeni, mindnyájunknak el kell menni, Yeah.
nemzeti robogó. Mind a három becsülettől ragyogó. Az első szín olyan piros, mint a vér. Azt jelenti, sok vér folyott hazánkért. A második tiszta fehér hószínű. Azt jelenti, hogy a magyar jó szívű. A harmadik tiszta zöld szín reménység. Azt jelenti, jövőben a dicsőség. Halló, magyar, hol vagy, felej? Halló, magyar, hallasz, felej? Már veled itt a sors, piros-fehér-zöld.